Ha? Na? Nehogy a kutya kimenjön! Zsömle is ki van engedve. Téglával dobálózza. Hát nem hívja senki erre. Nem, van mindjárt. Mindjárt. Már videózat nem látod. Úristen, állatok. Ne csönd. Hey, dai! Oda click, Morocco. No, Syria and Algeria fight. Na most látod meg, hogy hányan Igen, vannak. De Rita, ne álljál már föl oda. most látszódott Rita. hányan, de... Ott még hajtik. Szerintem ott a búzán keresztül hajtik. Annyi mit gondolsz, hogy taposik, nem kell Cambridge-ből. Ugye... Ránövölni a téglákra. Hát majd látik. Már visszagyere, majd mondd a téglát, tegyék onnan el. Na, csak ne hogy utána is. Ilyet látni. Kerül még olyan tűzbe körülöttük, vagy